We are live. I look away for one moment. Már is élőadásban vagyunk. Egy pillanatra néztem csak itt félre, és nem vettem észre, vagy alig. Már érzem az energiák, azóta érzem az energiák növekedését és az energiamintákat is, amióta csak elkezdtem írni erről az új szokások programról. És nagyon-nagyon érzelemdúsan kezdem a mai napot. Mindannyiunk számára ebben benne rejlik, az energiamintákban is benne rejlik a nagy-nagy érzelmek sorozata és izgatottság is. Rendkívül izgalmas időket élünk, és az egyetemes hullámokat, ha megnézem, tudom, hogy minden időben történik, időben vagyunk. Újfajta frekvenciák állnak rendelkezésünkre, hogy az új szokásainkat létrehozzuk. The biggest vision, we're going to ask you to hold your vision of who you are and who you are choosing to become. Azt a víziót kérjük, hogy tartsátok magad előtt, hogy kik vagyunk, és kikké válunk. Mert minden apró kis dolog, minden kis szokás, amit létrehoztok, there are some new energy channels opening. You're going to spiral that energy into your bigger vision. Azokban benne rejlik egyfajta új energiacsatorna rendszer, és spirálisan fogjuk ezt építeni, ezeket az új látomásokat. Ez az új frekvencia áldással van tele, amit mi adunk saját magunknak. Ez olyan energia, ami azt sugallja számunkra, hogy szeressük magunkat. So I like to look in the chat box and I like to see who is here. Quite often I will say your names. Nagyon szeretem a chatboxot is figyelni, hogy ki mindenki van itt jelen. Megint csak a világ minden tájáról vagyunk itt ma. And this is the first of this 4-part series to rehabit ourselves. Ez a mai alkalom pedig a 4 részes sorozatunk első része, hogy új szokásokat alakítsunk ki. And I can really feel the energy building, and many of you have come with open hearts today, ready for making your new changes. És már is érzem az új energiát, ahogy épülőben van, és tudom, hogy ti is nyitott szívvel érkeztetek. And where there may have been some conflicts, talán vannak konfliktusaink is. Tudjuk, hogy vannak, vagy tudjátok is, hogy vannak olyan dolgok, amiket szeretnétek megtenni, de mégsem teszitek. Well, we're going to use that energy of conflict to really polish and expand these new channels so you can follow. És éppen ezeknek a konfliktusoknak az energiáját fogjuk felhasználni, hogy csiszoljuk, finomítsuk ezeket az új szokásokat. So again, we have you saying hello in the chat box to one another and telling us where you're from. Köszöntitek egymást itt a chatboxban, és azt is leírjátok, hogy honnan, hol éltek. There's something else I just want to review. So what I'm finding using these using the new frequency of rehabit. Egy pillanat még, mivel szeretném elmondani, hogy amit az új szokások frekvenciáját használva megfigyelek, az az, hogy nem csak magunkban változtatja meg a frekvenciákat ez, hanem körülöttünk is. Közben nézem a neveket, and saying hello to one another, that always makes me so happy. És az, hogy köszöntitek egymást, mindig engem is boldoggá tesz.
So again, paying attention to the routines and to the habits that you have in your life right now. Tehát ugye arról van szó, hogy nézzük meg a a los szokásainkat hábitos que tienes en tu vida en este momento. ebben a You're pillanatban. going to find that the energy will spiral into a much stronger support for the bigger vision of who you are and who you are becoming. Azt fogjátok találni, hogy az energia spirális alakban fog felfelé áramlani, hogy nagyobb I said this a few minutes nézetét ago, adja and I annak, want hogy to kik say is it again vagytok. because I'd like you to start feeling or seeing or visualizing the importance of the details of your daily life. Szeretném, ha az apró kis részleteket az életetekben is újfajta látásmóddal néznétek, és vizualizálnátok. And I see George has said, having a benevolent day from Ontario. Thank you for sharing the benevolence. We have a lot to share today, George. George írja, hogy jó szándékú, jó indulatú napot kíván Ontárióból. Köszönjük ezt. Desde Ontario. Y gracias por esos saludos. Tenemos mucho para compartir hoy. And I see Ana Maria is here. I can't resist your names. Eric is here. Zana is here. I see Patricia, Angelis, Josefina. I saw Agarita. Helena is here. Marge, Ana Maria, Soledad, Rosa, Francesca. You can take a look and see all the names. If I said the names today, we'd be here a long time. Nem bírok ellenállni, egy pár nevet fel kellett olvasnom. Ti is láthatjátok, akik az élőadásban vesztek részt, és olvashatjátok őket. Greetings of love from Florida. I've got to stop. I can't help it. No puedo evitarlo, tengo que De nem bírok ellenállni, pedig abba kell hagynom. Every time we gather, I am so amazed at the energy patterns we build. Minden alkalommal, amikor így összegyülekezünk, elámulok az energiamintáktól. And this time we started building energy patterns before we got together that I could see in many new ways. Ma pedig még mielőtt elkezdtünk volna foglalkozni bármivel is, már is épülnek az energiaminták. So today, as we work with the rehabit, we're going to talk about our evening routine. Tehát, ahogy ma az új szokásainkkal foglalkozunk, először is az esti rutinunkkal annak szentelünk egy kis figyelmet. Nuestros hábitos nocturnos y cómo nos preparamos para la mañana. Az, hogy hogyan, mit végzünk el esti rutinként, és hogyan készülünk a másnap reggelre. Annak érdekében, hogy másnap készen állj para a preparar la következő mañana, napra. así cuando comienza tu día, estás ya en camino. You all know the saying that we are what we repeatedly do. Ismeritek azt a mondást, hogy azok vagyunk, amit ismételten megteszünk. And I looked that over and I looked at where I was and I can see there's places where I repeatedly get in my own way. Én is megnéztem ezeket a dolgokat, és azt láttam, hogy ismételten sokszor a saját utamba állok. Me interpongo en mi propio camino. And just in case you have some of that, I thought we would do these energy sessions. És azt gondolván, hogy esetleg nektek is vannak ilyen dolgaitok, elhatároztam, hogy elvégezzük ezeket az energia hangolásokat. Y yo también repetidamente he ido cambiando cosas para Én is ismételten változtatok dolgokon. When we look at what we're doing today, promise me we're going to all do this without guilt. De mielőtt még elkezdenénk, ígérjétek meg, hogy ezt bűntudat nélkül fogjuk megtenni. Prométanme que lo vamos a hacer sin culpa. Good. Hi Mervyn, I see you've made it. And I see Michael's here, and Brenda, and Carol, and Sheila, Carmit. Great. Oh, and today is Easter Day in Greece, Orthodox, for the Orthodox Christian. Well, we continue to do our resurrection energy. Úgy tűnik, hogy ma Görögországban az ortodox húsvét van, ezek szerint a feltámadás energiáját tovább tudjuk így vinni mi is. And Mabel's here, and Sonia, and Christina, and Sarah, and let me see, Nubia. Good. All right. I'm going to look at us energetically now.
Most pedig inkább energetikai értelemben nézem meg magunkat. We are here today to renew, to regenerate and to rehabit ourselves. Azért vagyunk ma itt, hogy megújuljunk, regenerálódjunk és új szokásokat alapozzunk meg. I do live in the spirit of knowing when you are empowered, I am empowered. Abban a szellemben élek, hogy amikor ti képesítve vagytok, én is képesített vagyok. And when I am empowered, you are empowered. És amikor én képesített vagyok, ti is képesítettek And vagytok. let's share that with one another as we gather today. És ez az, amit itt most osszunk meg egymással így And együtt. always, whether you're looking at this now and aligning into the coherence in this now moment or another now moment. És megint csak akár ma ebben a mostban csatlakoztok, vagy egy másik most időben We're going nézitek. to ask you to say your name, to add to the coherence, and to affirm, I am here. Azt kérjük, hogy mondjátok ki a neveteket, és erősítsétek meg, itt vagyok. And we have met in this universal virtual room here. És ugye itt pedig találkozik mindez ebben az egyetemes, virtuális teremben vagy szobában. And with your hearts, let us acknowledge to one another. És a szívünkkel ismerjük el And you may egymást. say this aloud. És mondhatjátok hangosan is. And visualize us together in this one place energetically, over 1,000 together. És vizualizáljátok együtt ezen a virtuális helyen minden egyes résztvevőt így. Let us say to one another, Mondjuk ki egymás felé. when you are empowered, I am empowered. Amikor te képesített vagy, én is képesített When I am vagyok. empowered, you are empowered. Amikor én képesített vagyok, te is So we képesített share vagy. that. That is a truth that is ours. Tehát ezen osztozzunk, ez legyen a mi igazságunk. And it is a key for the next levels of accomplishment and opening in this world. Ez pedig a kulcsa annak, hogy következő szintre léphessünk. So I'm very excited with what we're doing today. Rendkívül izgatott vagyok a mai alkalmunk miatt. Before we go any further, let's say hello. Mielőtt folytassuk, egy kis köszöntéseket Hello to the eszközöljünk. beautiful voice. My dear friend, team member, here is Barbara. Köszöntsük Barbarát, aki barát és csapattárs is. Thank you. Always a pleasure to have you here, Barbara. Thank you so much. Siempre un placer. Mindig nagy élvezet, Are we hogy ready itt to vagy velünk. rehabit? Készen állsz te is az új szokásokra? It's time, absolutely. We're going to join arms together, all of us, and we're going to rehabit and raise our frequency. Karöltve fogunk új szokásokra szert tenni és emelni a frekvenciáinkat. Thank you. And let's say hello to Graciela. Köszöntsük Gracielát is. Graciela. Hola, how are you? Hogy vagy? Hola a todos. I'm very well, thank you, Peggy. Very happy and honored to be here. Muy contenta y honrada Én de is estar aquí. nagyon boldog vagyok, hogy itt It lehetek. feels like we're ready to open up some more of the gifts that we carry for ourselves inside. Olyan érzés ez, mintha készen állnánk arra, hogy az ajándékokból még többet bontsunk ki, amik rendelkezésünkre állnak. Yeah. Yo estoy lista. Me too. Én is This készen is really állok. good. Thank you so much, Graciela. You reminded me of that. All right. Köszönjük, Graciela, erre emlékeztettél And then let's valahogy. say hello to Andrea. She's here also to help with translation. Hi, Andreát is Andrea, köszöntjük, good to ő is see you. a fordításokban segítkezik. Y saludamos a Andrea, que también está aquí para ayudarnos con la traducción. Always good to spend time with you. Thank you for being here to help with today's event. Neked is Siempre es köszönjük, bueno hogy pasar tiempo velünk contigo. együtt Gracias por töltöd estar ezt az aquí alkalmat. hoy ayudando en este evento. Good. Are you ready to rehabit? Te is készen állsz az új ¿Estás listos para szokásokra? los rehábitos? Ready. Ready. Good, good. And then let's say also gratitude for David,
David's part of the team, and he also helps to hold this platform so everything runs really well. Y también saludemos És a köszöntjük David, Davidet is, él es aki a parte de este equipo y technikai ayuda a manejar la fórumot plataforma tartja itt para fenn que todos számunkra. estemos aquí. He has us well trained and ready to be here on time with everything in place for you. Nos tiene bien Rendkívül jól entrenados, kiképzett már listos itt para estar acá bennünket, a és tiempo készen y áll con arra, todo listo hogy para ustedes. minden And then he rendben does legyen, his part to make sure everything runs nice and smooth. Thank you, David. és hogy Y minden luego él hace simán su parte para menjen, asegurarse de que todo zökkenőmentesen. funcione lindo y suavemente. And I also wish to acknowledge Michael. Michael's made sure we are getting things in order so we can get the replay to you as quickly as possible. Y también quiero Köszöntjük agradecer a Michael-t Michael is, se asegura de que aki tengamos las cosas itt en a orden para kulisszák que ustedes mögött is tengan la grabación lo továbbra más is rápido segédkezik, posible. és And Michael abban is does részt many vesz, hogy things majd a besides replay that. videók Thank you, is Michael. kimenjenek időben. Sok Y Michael mindent hace muchas, csinál, pero muchas cosas además de esas. Así que ezen gracias, kívül is. Michael. And we want to say thank you to Kathy. Y És también ugyanúgy queremos agradecer a köszöntjük Kathy, Katit I is, can't believe we've been working together over 20 years now, Kathy. akivel már több mint 20 No éve puedo creer, dolgozunk Kathy, que együtt, ya igaz? Kathy. estemos trabajando juntas por más de 20 años. So for those of you who are new today, these are the people on our team, and we meet once a week, and we do all that we can to keep things growing for ourselves and for everyone who's involved with us. Az új résztvevők Para las personas que son számára nuevas, ez tehát a mi estos son kis los csapatunk, integrantes de akikkel nuestro equipo. hetente Nos egyszer juntamos una találkozunk vez és a la megbeszéljük semana a para asegurarnos dolgokat. de continuar creciendo. And then I want to thank each one of you who's here today. Ugyanúgy szeretnék quiero agradecer a cada uno de köszönetet ustedes que mondani está aquí hoy. Your mindannyiótoknak, very akik itt presence vagytok ma. adds to the vision. Csupán a jelenlétetek is már le agrega hozzáad a esta a visión. And so látomáshoz. each one of us, we have our own personal vision of living our life of choice. Mindannyiunknak megvan a Cada saját uno de személyes nosotros tiene su víziója a propia választott visión életünkkel personal de lo que kapcsolatban. significa vivir su vida de elección. And I see Sheila says, I'm so ready. Yes. Látom, Sheila azt mondja, Y Sheila dice, estoy annyira muy készen lista. állok. See, many of us are feeling this. It's time. Muchos Sokan de érzik nosotros estamos közülünk, hogy diciendo igen, que itt es az el ideje. momento. And I see Sabine is here, and you're from Freiburg, Germany. Stephen and I were in Freiburg. Yeah. Y veo que Sabina está acá Látom, de Sabina Freiburg, is itt van, Alemania, aki y Freiburgból, tenía ella Németországból Oh, I'm saying való. names again. I Voltunk just mi is want to ott say, Stevennel. every time I say your name, it adds the coherence. Mindannyiszor a Estoy diciendo neveteket nombres otra vez. mondom, Cada vez ez que digo hozzáad los a nombres, eso agrega la koherenciához. coherencia. So I will say just a few more, and then we will go to the next part of what we're doing here energetically. Még egy párat hadd Voy a mondjak, decir unos pocos más y utána después pedig vamos a ir a la siguiente parte de lo que folytatjuk estamos haciendo aquí az alkalmunkat. energéticamente. So I see Következő Magdalene is lépés. here, and Sibyl is here from Switzerland. I miss seeing all of you, going out there in the world to see you. Thank you that I can see you this way. Hiányzik az, hogy Sí, személyesen también está acá, lássalak titeket de a világban Suiza, utazva, de yo hálás los vagyok, hogy extraño de verlos így is megtehetjük. internacionalmente cuando viajamos, pero me encanta que estén aquí. Luisa from Venezuela. Hi, Luisa. And we have Maria, Mary. Okay, I am going to now focus. And Rita's here. I got it. It's like recognizing family. Hi, Rita. Good to see you here. Good. Olyan ez, mint Es como amikor a reconocer a la családot, familia. családra All right. Let us all emlékezünk, speak with one another. Wholeness to wholeness, heart to heart. de teljességből Hablemos los teljességbe, unos szívtől con szívig. los otros, de totalidad a totalidad, de Vagyunk corazón a corazón. Oh my goodness. Now comes the energy patterns, nice and strong all the way through. De már is érkeznek az Y acá vienen los energiaminták patrones erősen energéticos, lindos y és fuertes. gyönyörűen. Wow. So I've talked a little bit about what we plan to do today. I just want to explain how this is done so that those of you that are new feel comfortable. Beszéltünk már arról, quiero hogy explicar körülbelül cómo miről funciona lesz szó esto ma, de el aquí akarom hoy mondani, hogy ez para hogyan is que működik, ustedes, los que son hogy nuevos, akik esetleg újak vagytok, képben I always legyetek. start by giving gratitude and acknowledging people that are here. Mindig Yo azzal siempre kezdem, comienzo hogy agradeciendo, elismeréssel és reconociendo hálával a las personas adózom que az están aquí. embereknek, As we akik do that, there jelen is a vannak, coherence, a pattern of energy that starts to build and it grows and grows. és ahogy Y a ez partir de eso hay történik, una coherencia, un a patrón de koherencia energía que energiája, empieza a ezek a crecer y minták már crecer. gyülekeznek Today it és is especially strong. erőteljesebbeké Y hoy válnak, es ma pedig especialmente még fuerte. különösen azok. And the patterns, you will feel them. They've got a very physical feel to them today.
ezeknek a mintáknak ma nagyon fizikai tapinthatósága is van. So what happens here is I start to channel through a bit more of that resonance and frequency that we're generating today. Ami pedig történni fog, az az, hogy közvetíteni fogok még többet ezekből a frekvenciákból, rezgésekből. And as soon as I feel we can have more of that full frequency, it comes through and you just all turned it on just a few minutes ago. Y cuando ya és amikor suficiente, la elegendően készen álltok ezekre a frekvenciákra, akkor még több jön belőle. Az energia nyelvén beszélve generáljuk ezt a frekvenciát igazából. And always we are speaking with one another, wholeness to wholeness, core to core. That is how we meet in this coherence. És mindig teljességtől teljességig, magenergiától magenergiáig találkozunk így egymással. Így működik ez. Then you say yes for your calibration according to your inner wisdom. Így pedig te mondasz igent a saját kalibrálásodra, a te saját belső bölcsességed szerint. És így az, ami helyén való számodra, az érkezik meg. In over 20 years of traveling to all over the world, to all these different countries, I have trusted the inner wisdom of everyone I work with. Mindazon évek alatt, amíg utaztam szerte a világban, mindig bíztam az ott jelenlévők belső bölcsességében. Mondhatjuk azt is, hogy együtt dolgozunk, vagy együtt teremtjük a valóságot. Egyfajta bizalom vagy igazság az, amit közösen generálunk. Within ourselves and also with the coherence of the collective we're making here. Saját magunkban is és a kollektívben is. So please know, this is always your inner wisdom responding for what is right for you. Tehát tudjatok róla, hogy ez mindig a ti belső bölcsességetek, amely válaszol. And also we have the benefit of working together and the calibrations become much stronger. És annak, hogy együtt dolgozhatunk, ez nagy ajándék számunkra. Így a kalibrálódás még erősebb. And Jean just wrote here, hello Peggy, I welcome your energy and that of all present. Jean pedig azt írja, hogy üdv Peggy, nagy szeretettel fogadom a te és mindenki energiáját is. És igen, ezt mi így tesszük, megtiszteljük egymást, elfogadva egymás energiáit. Oh my goodness, there are many of you making many comments here. Sokan írnak közben kommenteket. I always love to look at the chat box to see what you're saying. Mindig szeretek egy kis pillantást vetni a chatboxra is, hogy lássam, mit írtok. I have a few more things to tell you, but soon I will be asking you to share what is it you would like to add, or how would you like your evening habits to be for you. Tengo algunas cosas más que decirles, néhány több dolgot még szeretnék elmondani, de szeretném, ha ti is megosztanátok az esti rutinatokat. Energies coming together. Annyiféle energia jön most itt össze. This is the time of change. Ez a változás ideje. Been saying that a lot. Sokszor mondom ezt. However, this is the time of a quantum leap. Every once in a while we get to a place where there's a big quantum leap that can be made. De igazából ez a kvantumugrás ideje. Előfordul, amikor odaérkezünk az időnek egy pillanatához, amikor ez and always all lehetséges. the work is done in the energy of infinite love. Y siempre todo este trabajo se hace en la energía. Mindig ez a munka a végtelen szeretet energiájában történik. Gathering and seeing the energies of all of you that have come here in such an authentic and open way. És érzem azt, hogy mindannyiótok annyira autentikus és nyitott állapotban jött erre a mai alkalomra. Some of us, we've been working together for quite a while doing this work. Többen közülünk már jó ideje együtt dolgozunk.
mucho tiempo en este trabajo. And some of you are brand new. Vannak olyanok is, akik úgymond vadonatújak ebben. What I do know is now is the time for us to review and set the best foundations we can for ourselves at this time. De úgy gondolom, hogy ez az a pillanat, amikor a legjobb alapokat, legerősebb alapokat tehetjük le. My vision is to take out into the world a consciousness for people to understand what does it mean to live energetically aware. Az én álmom az, hogy egy olyan tudatosságot vigyünk ki a világba, ami szerint az emberek megérthetik, mit jelent energetikailag éber életet élni. Speaking the language of light and energy, a fény és az energia nyelvét beszélve, and translating it, we'll be translating this into many new ways to help others come into their understanding of what it means to live life energetically aware. És ezt a nyelvet ugye lefordítjuk olyan formákba, ami szerint mások is a magukévá tehetik ezt az energetikailag éber életet. And Alexei életet. says the language of empowerment is what you feel and then share. A képesítettség nyelve az, amit érzünk először, mondja Alexis. So it is trusting one's inner wisdom, absolutely. Y eso es confiar en la sabiduría Ezt jelenti, hogy a saját belső bölcsességünkben bízunk. Az együttérzés és a jó indulat energiájában osztozunk itt. Y quiero hablar con ustedes sobre la sesión. Egy kicsit beszélni az alkalmunkról. Mientras me preparaba y los patrones se construían y se volvían más y más fuertes. What I saw is that those things that we want to do in our life, that are habits, how important they are. Azt éreztem, hogy a szokásaink mennyire erősek és fontosak. And during our time together, we're going to look at our habits of how we prepare ourselves for our sleep. És megnézzük azokat a szokásainkat, amiket esti rutinként végzünk. Hogyan készítjük elő magunkat a másnap reggelre. Ebbe beletartozik a táplálkozás és a testmozgás. And all of this, there is a rehabit of your frequency. És ebbe beletartozik a frekvenciáitok egyfajta újra szoktatása is. Tehát megint csak hozzátok be a tudatosságotokba saját magatok víziójával kapcsolatban. És azzal kapcsolatban is, hogy miként szeretnétek továbbfejlődni. Te gustaría continuar evolucionando. You are evolutionaries. Mindannyian evolúciós lények vagytok. And you have a vision for yourself. És van saját magatok számára víziótok. And starting with these foundational habits, you will be able to manifest that vision with greater clarity and empowerment than we could before. Y parándote en estos nuevos hábitos vas a poder és újra szoktatva magatokat, úgymond, ezt a víziót még inkább létre tudjátok hozni, sokkal inkább, mint az előtt. Ezt most hozzá tudjuk adni a teljességünk energiájához. Y que ahora la podemos agregar a los hábitos de nuestra conciencia. And this brings about your ability to be at peace and satisfied with yourself. Ez pedig azt a képességet is előhozza, hogy békében és elégedett légy magaddal. Nagyon a képesítettség mély rétegei vannak most előttünk. Y esa es la clave de nuestro salto cuántico, el salto cuántico para nosotros ahora. Just in case you may have a few places that you disappoint yourself because there's things you meant to do or wanted to do but couldn't get to. Esetleg, ha vannak olyan helyek vagy dolgok, amikben szeretnél változtatni, de eddig nem ment. Anything from knowing when to be still to when to take action. Ebben mind beletartozik az, hogy ha tudjuk azt, hogy mikor maradjunk nyugalomban, és mikor cselekedjünk,
vagy azt, hogy miként maradjunk nyugalomban, és miként cselekedjünk. What you repeatedly do either empowers you or takes you away from that which you wish to do. Az, amit ismételten teszünk, vagy képesítetté tesz a dolgok megtevésére, vagy pedig visszatart. Y vamos a ir un paso a la vez. Let's take a quick look at our PowerPoint here. We have some images as we get started. Oh, and the session today, I got to show, I'm sorry. It's going to be a Phoenix spiral. Y bueno, vamos a ver nuestro PowerPoint en un momento, pero la sesión de hoy va a ser un és mindjárt megnézünk egy PowerPoint képsorozatot is. És az idő múlásával majd egy nagyobb fajta képet is kapsz mindenről. So the Phoenix spiral, we'll be going through the different energy centers, and we start at the heart and we work our way out. És ahogy láthatjátok is ebben a spirálban, a szívközponttól fogunk indulni, és kifelé folytatjuk spirális alakban. És befejezésként lefelé a magenergián fogunk haladni. Akik már végeztetek velem ilyet, nektek is mondom, hogy ma ez a megfelelő. Néhányan látni fogjátok a spirált, ahogy felfelé halad. Van, akik inkább kifelé végbe menő mozgásként fogjátok észlelni. Lehet, hogy mindkét módon fogjátok észlelni. De tudjátok azt, hogy ez ti vagytok, akik önmagatokat támogatjátok. És azok a szokások, amiket már nem kívántok, amiknek nem kívántok erőt adni, ezekhez ez a spirál egyre befelé húzódik, és el is tűnik. Ez az arra való gyönyörű éberség, hogy mit jelent energetikailag tudatosan élni. Talán közületek már többen csináltatok ehhez hasonló dolgot. De azt fogjátok találni, hogy talán nagyobb mesterléttel, nagyobb energiával tudjátok ezt most véghez vinni. You want to co-create new positive thoughts and habits? Yes. Pozitívabb szokásokat szeretnétek valóságteremteni, látom. It's always good when the time is right to take time to reassess where you are. Mindig nagyon jó, amikor megfelelő erre az idő, hogy felmérjük, hol is tartunk. Sibyl talks about doing a meditation in the morning and in the night. And it can be a short meditation, it could be 2 sentences, or it can be some time, whatever you want. Zibó említi, hogy meditálást végez reggel is és este is. Valóban mindig nagyon jó a meditálás, akkor is, ha csak 2 mondatból áll. De lehet hosszabb is. Nézzük meg először a képsorozatunkat tehát. Rehabit your new ways. Tehát itt vannak az új szokásaink, új utaink. Ez az egyetemes elme fúzióból röppent ki. Itt azzal dolgoztunk, hogy az új utak bennetek és körülöttetek is ott vannak. And of course, science is now validating that our thoughts are not just located in our brain. There is this field that we tap into. És a tudomány is ma már megerősíti, hogy a gondolataink nem csak az agyunkban vannak benne, hanem körülöttünk is egyfajta mezőben. It was Barbara who suggested that we had this particular image from our mastery card for persistence. És ezt a képet érdekes módon Barbara javasolta, hogy a mesterkártyáinkból kivegyük a következetességét. És itt van ugye a spirál is. And I had not said anything about the spiral, and I didn't see that pattern until a few days ago.
Addig nem is beszéltem a spirálról, egy pár nappal ezelőttig nem is tudtam róla én sem. So, you're here because you're in rehabit. Let's see the next one. Están aquí porque están en esto, rehábitos. Veamos la siguiente. All right. Loving yourself first, please. Szeressétek először önmagatokat, kérlek. As a matter of fact, I'm going to ask you to put your hand on your solar plexus. És igazából most azt kérném, hogy a napvonat központotokra tegyétek a kezeteket. Just in case you have places where you have said to yourself, I will do this, and then you let yourself down, just in case. Már csak azért is, mert esetleg, ha vannak olyan dolgok, amiket szerettetek volna megtenni, azt mondtád, hogy ezt és ezt megteszem, de aztán úgy éreztétek, hogy csalódást okoztatok magatoknak. Úgyhogy most tiszteljük meg saját magunkat. And even as you honor that which you understand as source or God, és azt is megtiszteljük, amit akár forrásnak, akár Istennek neveztek. And as you honor those that you love and all those around you. És ahogy megtisztelitek azokat is, akik körülöttetek vannak és élnek. And we honor one another here. És így egymást is megtiszteljük. Let us honor and love ourselves. Tehát tiszteljük és szeressük önmagunkat. To be respectful of ourselves. Tiszteljük egymást. I want to tell you a quick Stephen story. Szeretnék egy rövid kis Stephen történetet elmesélni. When I met Stephen, he told me that he realized that he would tell people he was going to do many things. Amikor Stephennel találkoztam, elmondta nekem, hogy azt fogja mondani az embereknek, hogy ő sok mindent fog elvégezni. And then he realized that when he told someone he was going to do something, he decided he had to do it. Aztán pedig rájött, hogy amikor másoknak elmondta, hogy ő miket fog megtenni, úgy érezte, hogy azokat meg is kell tennie. And then Stephen actually went silent for a whole year. Ezután pedig Stephen igazából hallgatásba burkolózott egészen egy egész évig. So this is what his soul guided him to do. Ez körülbelül 50 éve volt, így vezette őt a saját lelke. So when I was telling him about this, he said, you know, if we tell ourselves we're going to do something, then we need to do it. Al hablar de esto, me decía, bueno, si nos decimos a nosotros erről van szó, amikor elmondunk valakinek valamit, hogy mit teszünk meg, akkor el kell végeznünk azt. Vagy ne is mondjunk inkább semmit. You know, one of the universal truths is do what you say and say what you do. Ugye itt az egyik egyetemes igazság, tedd meg azt, amit mondasz. Decir lo que piensas y pensar lo que dices. It's a great practice of mastery that we can all practice together. Ez a mesterlét egy jó kis gyakorlata, együtt is gyakorolhatjuk. In our rehabit together, let us do this with ourselves first. És először ezt magunkkal végezzük el. It will help us become much more mindful of what we say to ourselves and to be true to ourselves first. Ez arra segít minket, hogy éberebbek legyünk, hogy mit mondunk saját magunknak először is, és hogy hűek legyünk mindehez. It's another level of spiraling around to the lessons again and getting them with greater strength. És így haladhatunk spirális alakban a leckéinkhez. So let's go back to the image. De térjünk vissza a képhez. Self-love. Önszeretet, önmagunk szeretete. Do what you say what you'll do. Tedd, amit mondasz, and begin with yourself. Mondd azt, amit teszel, és kezd saját magaddal. And keep practicing. No one is looking for whatever perfection is here. Practice doing this. És gyakorold ennek megtételét. And you know what happens. The more you practice something, the more you become it. És tudhatjátok, minél inkább gyakorolsz valamit, annál inkább azzá válsz. Good, good. Let's go to the next image, please. A következő képünk. Good. And again, as we have this love for ourselves
And this respect for ourselves, it then translates throughout the entire world, throughout the collective. És az önmagunk szeretete hozzásegít minket ahhoz is, hogy ez kiáradjon az egész világba. And again, the beautiful energy that radiates from our entire being, and we're busy with our hands and we touch in the world. What a way to incarnate. És ez a csodás energia kiárad a saját testünkből, ahogy megérintünk másokat is. És a kezünk megérint másokat. Legyünk egy mély lélegzetet. So again, the more connected you are within your own being, the more connected you are all around you. Minél inkább össze vagy kapcsolódva a saját belsőddel, annál inkább tudsz kapcsolódni a külső világoddal is. In the field around you, you're already getting ideas, and there's information coming through your entire being. És érzékelem, hogy közben már az energia mozog körülöttetek, és ez behoz többféle gondolatot is. Azok vagyunk, amit ismételten teszünk. És tudjuk, hogy mivé szeretnénk válni. What we do and how we are in this world to express who we know ourselves to be. Így hát válasszunk, hogy mit teszünk a világban, vagy hogy kivé válunk ebben a világban, és hogy mit akarunk kifejezni benne. Okay, let's go to the next. Következő. And so we have choices we make. Do we do this now or do we do it later? Választásokat kell tennünk, hogy bizonyos dolgokat most teszünk meg, vagy később. And I'm a little red because I tend to check the later box a little more than I would like to. Picit el is pirulok, hiszen én is többször pipálom ki a később kockát, mint szeretném. And something else I'm learning is that when I'm in a particular flow of something I'm doing, I stay with it longer and finish as much as I can. De észreveszem azt, hogy minél inkább csinálok valamit, ami lefoglal és amit szeretek, picit több időt szentelek rá, hogy be tudjam fejezni. De ha a később kockát pipálod ki, az is rendben van. Be conscious of when you check the now box, because sometimes now is not appropriate, sometimes later is. És figyeljünk arra, hogy mikor teszünk pipát a most kockába, hiszen nem mindig a most a helyén való. Néha a később lesz az. But play in your reality and look and see, is it appropriate for the now box or the later box, and pay attention to what works for you. Játszadozzunk egy kicsit a valóságunkkal, és nézzük meg az életünkben azt, hogy ez most helyén való, vagy esetleg egy kicsit később jobban működne. Hay una conciencia con esto, un darse cuenta. Vegyük észre, ez is már egy tudatosság. Vas a darte cuenta si es que hay muchas cajitas a las que les pones después. And you'll also know if there's too many now boxes you've checked. Azt is észre fogod venni, ha túl sok most kockát pipáltál ki. What are we saying here? There is a balance. Amit itt mondunk, az egyfajta egyensúlyról szól. You know that. Tudhatjátok ti is. Let's go to the next. Következő. This is really cute. Ez nagyon aranyos. So you have a goal or something you want to accomplish. Tehát van egy cél előttünk, amit szeretnénk elérni. And self-doubt comes in. És megjelenik az kételkedés, az önmagunkban való kételkedés. I have started to use the EMF Express for several things I'm learning how to do. Elkezdtem az EMF Express-t használni bizonyos dolgokra, amiket végzek. Because I had found a lot of self-doubt. Mert elég sok önkételyt találtam. So in acknowledging what I was feeling, I could then say, this is what I would like to feel. Amikor felismertem azt, amit éreztem, utána kimondtam, hogy ezt és ezt szeretném érezni. Putting that self-doubt to the side, coming into feeling confidence and capable.
és az önmagunkba való kételyt félretéve elérhetjük This too will help you grow. a magunkba vetett bizalmat is. Choose what you want to feel. Válasszuk ki azt, amit érezni szeretnénk. And it may take a bit of practice, but before you know it, you'll feel more and more confident that you can learn and you can grow. Talán beletelik egy kis gyakorlásba, de egy kis idő múlva egyre inkább érezhetitek a magabiztosságot. Just in case any of you have self-doubt. Tehát, ha esetleg lenne bennetek is egy kis önkételj. The next one. Itt a következő. And is there a part of you that is ready to go and another part that is saying, wait a minute? Itt egyik részletek készen áll arra, hogy tovább menjen, a másik része pedig még nem. In case any of you feel this, we thought we would bring it into consciousness. Ha bármelyik őtök is így érezne, úgy gondoltuk, hogy ezt is idehozzuk, hogy előttetek legyen. And that's part of our rehabit for today. Ez is része a mai újraszoktatásunknak. We are multidimensional beings. Multidimenziós lények vagyunk. Multidimensional means that there are many facets. A multidimenzióság azt jelenti, hogy több oldala, arca van mindennek. Megkerestem, mit jelent a multidimenzió jelentése. Több dimenzióról beszél, többféle aspektusról, és nekünk magunknak is több aspektusunk lehet. Ha azok vagyunk, amit ismételten megteszünk, egyre több egységet tudunk behozni, hogyha tudatosak vagyunk erre. A képesítettségünket készen állunk egy következő szintre vinni. Good. Let's go to the next, please. Következő. Love. Love of self. Szeretet. Önmagunk szeretete. Spiraling into your next levels of strength and well-being. A saját erőd és jólléted következő szintjére történő spirális alakban átlépés. Szeretném, ha mindannyiótok egy kis feladattal látná el saját magát. Szeretném, ha erre a nagy fajta vízióra néznétek, hogy mit választotok, kik szeretnétek lenni. Have a spiraling energy to them that will feed that bigger vision. És minden apró kis feladatotok energiája spirális alakban áramlik ehhez a nagyobb célhoz. Így van ez a szokásokkal is. Gondoljatok az apró kis dolgokra, amiket megtesztek, ami ezt a nagy víziót táplálja. Gondoljunk most konkrétan az esti rutinunkra, szokásainkra, ahogy felkészülünk az alvásra, hogy ez hogyan táplálja ezt a nagyobb víziót. Továbbra is növekedünk, hogy megteremtsük saját választott életünket, és hogy együtt teremtsük a valóságot. És ahogy megérkezünk ahhoz a gondolathoz, hogy szeress másokat úgy, ahogy önmagadat, ezt a nagyon szép spirális energiát visszük előre. And there is a energetic light that is starting to build within. Energetikai fény kezd belül felépülni közben. You're about to take a quantum leap in what is possible for you. Kvantumugrásra álltok készen azzal kapcsolatban, hogy mi lehetséges számotokra. Let us go to the next slide, please.
Következő képünk. So to remind you of the lattice, we work together through the universal calibration lattice. Itt van számunkra az emlékeztető az egyetemes univerzális kalibrációs hálóról. Next slide, please. Következő kép. There you are with the heart and the throat, third eye, crown. Itt vagyunk tehát a szívvel, a torokkal, a harmadik szemmel és a koronával. Az energia folyamatosan áramlik, folyamatos kommunikálásban vagyunk. Next slide, please. Következő. All right, there is your crown center. Itt a koronaközpont. The area of the third eye and your center above. A harmadik szem és a felső központ területe is. This is how I see you. Így látlak benneteket. Let us go to the next slide. Következő kép. Vamos a la siguiente diapositiva. This is looking down on top of the human being's head. You can see the figure of the human being in the center of the screen. Itt látható a felülnézet a hálóra. Pueden ver la figura del ser humano en el centro de la lámina. I'm using this illustration to say to you in many words how you may channel through more grace through your own life. Többféle formában is elmondom ezen a képen keresztül, hogy hogyan tudtak ti is még több áldást közvetíteni saját életetekbe és mások életébe is. Next slide. Következő. Rehabit. Here we go. Itt vannak tehát az új szokásaink. Thank you, David. Köszönjük, David. So as we look, Oli says, my favorite evening habit is connecting with my family of light in one heart, in the one mind, in one breath. Oli arról ír, hogy az ő kedvenc esti rutinja a fénycsaláddal való összekapcsolódás. Beautiful. So you each have habits. Mindannyiunknak vannak szokásaink. We got here. We've got a few more. All right. All right. We talked about quantum leap in 2001. Yes, the time is finally here. We have made several since then. Kvantumugrásokról van ugye szó, többet is elvégeztünk már. And what I'm seeing is energetically, it's now time for us to make those new ways in our life and in the world. Azt látom energetikailag, hogy itt az ideje ezeknek az új módoknak, formáknak az életünkben. Okay. So Rosa says that she would like to dedicate the minutes before sleeping to go within and be with herself without distraction. Róza azt mondja, hogy szeretné az elalvás előtti pillanatokat arra szentelni, annak szentelni, hogy kicsit befelé tudjon tekinteni mindenféle figyelem elvonás nélkül. So I would suggest that perhaps part of your evening habit would be to prepare your bedroom so it's got a meditative state to it. Azt javasolnám, hogy készítsd úgy fel a szobát, a hálószobát, hogy pici meditációs hangulatot adjon. Your bathroom also has a meditative energy to it. Y hacer también, por ejemplo, que tu baño también a fürdőszoba is, when you wash your face, fürdőszobában is lehet ezt megtenni. This is an honoring, it's a sacred ceremony of preparing your body for bed. Ha csak arra nézünk, hogy az arcodat megtisztítod, megmosod, ez is az alvásra való felkészülés ceremóniája lehet. You've set up a chain of activity that gets you ready for that time of quiet. Y entonces cuando te vas a dormir, és ezek a lépések egyfajta láncként ehhez a csendes pillanathoz vezethetnek. Mary, that everything you're doing before you go to sleep sets you up to come into the sacredness of sleep. Minden, amit megteszel az elalvás előtt, ehhez az úgymond megszentelt pillanathoz vezethet, amikor belépsz az alvás birodalmába. These habits have a spiraling energy to them. Ezek a szokások spirális energiával rendelkeznek. And these little spirals feed into the bigger vision of getting ready to spend some time to know yourself more.
És ezek táplálják a nagyobb víziót, hogy arra készüljünk fel, hogy jobban megismerjük önmagunkat. Mit jelent az, hogy felkészülünk az alvásra? And if in that preparation the final part of your habit is to spend some time to know yourself, to put your hand on your heart. És ha ezeknek a lépéseknek, a felkészülésnek az utolsó pillanata az, akár, hogy a két kezed a szívedre helyezed, So Maria, she's saying to go to bed calm, in peace and trust. ahogy Mária is mondja, hogy az ágyba, békében, nyugalomban menjünk. Ez felkészít arra a munkára, amit alvás közben végzünk, többféle szinten is. Munka helyett inkább hívhatjuk talán fejlődésnek. Okay? So everything you do, if you keep it constant, so you have these re-habits before you go to sleep. Tehát bármi is az, amit tesztek, gondoljunk erre úgy szokásokként, alvás előtt. And you've got some big visions here. Látom, nagyon nagy víziók vannak. Állnak előttünk, ezek nagyon I would like to szépek. develop the power of my soul to embody in my writing, in my poetry, and in all my relationships. Gabi azt mondja, hogy fel akarja készíteni a testét arra, hogy úgymond közvetítése által, amikor ír, jobban menjen. Visualize the spiral, making them stronger and stronger, making the bigger vision stronger and stronger. Mindebben a spirális energiákat képzeljük magunk elé, vizualizáljuk, ami a nagyobb víziót táplálja. We have all talked and affirmed to one another that all of life is sacred. Mindannyian megerősítettük azt, hogy minden élet szent. There's so much more of new frequencies that are available for our nervous system, for our bodies, for our presence. Annyiféle új frekvencia áll rendelkezésünkre, az idegrendszerünk számára, a testünk számára. That I see how important it is that we honor our habits that help us be well grounded in this physical body. Fontos tiszteletet adnunk a szokásainknak, hogy rögzítve legyünk a fizikai testünkben. Így tudunk többet közvetíteni abból, akik vagyunk. Így hát gondoljunk a szokásainkra az alvás előtt. Calibrating our habits creates higher coherency for ourselves. Precisely, Maria. Mária azt mondja, hogy a szokásaink átkalibrálása nagyobb koherenciát teremt. Így van, pontosan. And let's see, Gabriel says, even when I go to bed early and I can get up if I haven't slept at all, I can only rest or sleep till very early in the morning, right? Okay. To get a restful night's sleep, annak érdekében, hogy nyugodt álmunk legyen. Really pay attention to your preparation for yourself for bed. Make it very sacred. And let's see what happens as we add energy to that, Gabriel. Fontos, hogy az odavezető lépéseknek figyelmet szenteljünk lépésről lépésre, és ennek adjunk energiát. Azt is megváltoztatjuk, amit érzünk. Van egy olyan komment, amely szerint That EMF Express is really great for choosing how you are going to express your emotions and your state of being.
hogy megváltoztassa a habitusát. Az EMF Express erre is nagyon hatásos. Okay. All right. So ahol kiválaszthatjuk, hogy mit akarunk érezni. Talán vannak olyan szokások, amiknek meg kéne változniuk. Talán túl sokáig olvasol, vagy nézel videókat, ilyenkor adj magadnak egy időkeretet. Tatiana, this is the last comment, and then we've got to go into the session because the energy is, now we're getting the idea, and the energy is getting quite strong. Még egy kommentet felolvasok, aztán el kell kezdenünk a hangolást. Okay, so change a habit of doubt and worry to one of gratitude every night. Cambiar el hábito de la duda. Az aggodalom és a kételj érzését megváltoztatni. Creating a vision of active compassion. Aktív együttérzés vízióját létrehozni. Again, hold that vision as you change into your night clothes, as you wash your face, as you brush your teeth, as you fold back the covers to your bed. Ezt a látomást tartsd magad előtt, miközben a lépéseket teszed, hogy az ágyba kerülj, miközben fogat mosol, miközben az ágyadat előkészíted, miközben a pizsamádba bújsz. És vezesd az energiát spirális alakban ehhez a nagyobb vízióhoz. And this will help you see the habits that are supporting you in your vision and the ones that do not support you in your vision. Ilyen formában pedig látni fogod, hogy mik azok a szokások, amik segítenek elérni ezt a víziót, és mik azok, amik nem. Good, beautiful, Alexei. Changing the habits of worry and doubt. You will find there will be less worry and doubt the more you choose what you're doing. Meglátod, hogy kevesebb aggodalom és kételj lesz jelen, ahogy megválasztod, hogy mi az, amiket megteszel. And the habits support us in reaching the higher frequencies, which is what we're going to do by the time we finish this 4-part series. A szokások pedig abban segítenek, hogy ezeket a magasabb frekvenciákat elérjük. A sorozat végére elérünk ide. You are building on the patterns that no longer serve you, and you're building patterns that will support you. Estás construyendo los patrones que ya olyan mintákat építesz, amiket el lehet hagyni, és azokat kell építeni, amik szolgálnak. A változás egy hullám áll rendelkezésünkre most. And you may be feeling some of that. Talán éreztek is ebből valamit. Right, and Olivia, the priorities. That'll get clearer and clearer in the quiet of your rehabit practice. A prioritások pedig egyre jobban kitisztulnak, ahogy ezeket az új szokásokat bevezeted, és ezt gyakorlod. All right. We are going to go to our session. We have 4 weeks together to do this rehabit frequency. Elkezdjük az alkalmunkat, 4 hét áll rendelkezésünkre, hogy ezekkel a frekvenciákkal dolgozzunk. And I see you are bringing up much more insight here. Amazing, everyone. Doing very well. És egyre több meglátást hoztok be ti is, ahogy látom. Remek munka. When the key to love yourself opens you up to love others with greater depth. Remember that. Önmagunk szeretete a kulcs ahhoz, amely megnyit bennünket a mások iránti szeretetre is. Emlékezzetek erre. When you do that, after a while, it just grows, and there's this beautiful figure 8. So it's not selfish. It helps move you into a place of being able to love yourself and others more deeply.
Ez egyáltalán nem önző dolog. Meg fogod látni, hogy ahogy arra a helyre kerülsz, hogy önmagadat szereted, ez másokra is kihat. Let's go to the session and we'll come back to all this next week. Visszatérünk még mindenre a jövő héten is, de most kezdjük el az alkalmunkat, a hangolásunkat. Y vamos a seguir hablando de esto en las próximas semanas. I'm so happy you're here today and that you've brought yourself with such authenticity and you're so bright. Let's do this. Annyira örülök, hogy itt vagytok ma, és ilyen autentikus érzettel jöttetek ide, úgyhogy rajta vagyunk ezen. All right. Take a deep breath, everyone. Let us touch one another. Vegyetek mély lélegzetet, és kicsit érintsük meg egymást. Remember, any and all calibrations are according to your inner wisdom. Bármely fajta kalibrálódás saját belső bölcsességetek szerint történik. Remembering the presence of the infinite is in every cell of your body. Emlékezzetek, hogy a végtelen jelen van testetek minden sejtjében. In every layer of your DNA. DNS-etek minden rétegében. In every light fiber of your being. És lényetek minden fényhúzalában. Placing your hands on your heart, let us affirm together. Kezünket a szívünkre helyezve mondjuk ki megerősítésként. Strength, peace and joy. Erőben, örömben és békében. Tudom, hogy vagyok. I am an expression of the infinite living in this place. A végtelen kifejezése vagyok ezen a helyen élve. And the first pattern that we co-create together. Az első minta pedig, amit együtt teremtünk, is one where you have been invited to see your bigger vision of why you're here or how you would like to express. Az, ahol meghívást kapsz arra, hogy meglásd, mi a te nagyobb víziód. There is a deeper energetic pattern of awareness to bring forward now. Nagyobb energetikai éber tudat áll rendelkezésünkre, hogy meglássuk, amit most be lehet hozni. A mindennapi cselekedeteinkbe ezt be lehet hozni. Ha megnézzük magunkat, azt mondhatjuk, az vagyok, amit újra és újra megteszek. The focus on the habits is for you to strengthen the pattern of all the seemingly small actions. A mintára koncentrálva megláthatjuk azokat a szokásokat, amelyek igen aprók. De minden apróság a nagyobb víziót támogatja vagy táplálja. The pattern that you create here is focused and strong. A minta, amit együtt teremtünk, erős és fókuszált. We ask you to look at how to strengthen your energy through the spiral. Azt kérném, hogy fókuszáljunk az energiánkat a spirálra. There is a rebirth within. Egy belső újjászületés megy végbe. As you will come to understand the energy dynamics of this rehabit frequency. Ahogy ennek az újraszoktatás frekvenciájának energiáját megismeritek, as you wholeheartedly love more of who you are, ahogy teljes szívvel szeretitek azt, akik vagytok, and know that wherever you choose to place your energy, it enhances your bigger vision. És tudjátok azt, hogy bárhova is helyezitek az energiátokat, ez felerősíti ezt a nagyobb víziót. So whether you have a book to write and you're learning to sit down to write all the time, legyen ez akár egy könyv, amit szeretnél megírni, és leülsz, és mindig írsz hozzá egy keveset. Laundry to fold and put away so the place where you sleep is quiet. Vagy lehet ez egy halom mosott ruha, amit össze kell hajtogatni, hogy rendezettebb legyen a helyed. Ezek az energiák spirális alakban támogatnak.
Y siguiente, pon tus manos en tu plexo solar, por Helyezd a favor. kezeket most You a are giving napfonat yourself központra. permission to be. Te estás dando Engedélyt permiso adtok de ser. magatoknak arra, hogy csak You are giving legyetek. yourself permission to be as bright and as strong as you can be in many new ways. Te Többféle új estás dando módon is permiso a ser engedélyt tan adtok brillante y magatokra, tan fuerte como hogy puedas hogyan de muchas legyetek, formas miként nuevas. legyetek. Bring your energy and your light into everything that you do. Trae Hozzátok tu az energía y tu luz energiáitokat a a todo lo fénybe, que haces. You have built beautiful foundations. csodás Has alapokat construido építettetek hermosos már. fundamentos. You have come into understanding that there is more to you than you can see, and you're ready for it. Elérkeztetek Has annak megértéséhez, comenzado a hogy ver que hay készen mucho álltok más arra, de lo que puedes ver y vas amit por meg ello. kell tennetek. Through the heart of your solar plexus. A través del corazón de tu plexo A solar. szívközponton át a napfonat központig. There are new abilities to develop now. Újfajta nuevas habilidades para képességeket lehet most desarrollar ahora. megteremteni. It's time to come into thriving in beyond surviving. Eljött az Hora ideje de entrar annak, hogy jól éljünk, progresar és ne csak más túléljünk. allá de sobrevivir. The pure empowerment of this state of being, this rehabit frequency, Ennek az új szokások El- frekvenciájának La pureza a tisztasága de este estado del ser, de este ser con hábitos nuevos, also imprints and helps to bring about coherence in your surroundings. esto también ayuda a crear koherenciát is teremt coherencia a en tus környezetetekben. And alrededores into the collective of the place where you live, y en el colectivo del lugar donde vives, Azon a helyen of is, the ahol town where you éltek, live, a városban, ahol la ciudad éltek, donde vives, of the country where you az live, országban, ahol el éltek, país donde vives, the world and beyond. a világban és azon túl el is. mundo y más allá. Next, we ask you to focus on the high heart center. Következő Y lo siguiente que le lépésként a pedimos es magas que se enfoquen en szívközpontra el centro alto fókuszáljatok, corazón. As you observe your habits and make the calibrations that are right for you, ahogy megfigyelitek Al a observar tus szokásaitokat és hábitos y hacer las elvégzitek a megfelelő calibraciones que son kalibrálásokat, apropiadas para ti, the coherent patterns of greater knowledge and personal empowerment become stronger. a nagyobb tudás és a személyes, patrones de un egyéni mayor conocimiento képesítettség y de mayor felerősödik. empoderamiento se vuelven más fuertes. Breathe, everyone. Take a deep breath in the high heart area. Mindannyian vegyetek egy mély Respiren todos, lélegzetet a magas tomen una szívközpont respiración profunda en területére. el área del alto corazón. Irina says, I breathe in what I am and I breathe out what I am not. Irina azt mondja, Irina dice, belélegzem yo azt, aki inhalo lo vagyok, que és soy kilélegzem azt, aki nem vagyok. y exhalo lo que no soy. And I do what I am. És azt Y yo teszem, hago lo ami que soy. vagyok. Add that to that statement. That's beautiful, Irina. Hozzá lehet ezt is Agrégale tenni, eso, ez esta afirmación es csodálatos. hermosa, Irina. Be at peace with knowing that you have a balance of doing and being. Legyetek békében Está azzal en paz kapcsolatban, hogy con megvan az saber egyensúly que hay un a equilibrio nyugalomban levés entre és ser a y hacer. cselekvés között. You are ready to open to new levels of inspiration in spirit. Az Estás inspiráció listo para új abrirte a nuevos niveles de szintjeire inspiración vagytok nyitottak, en espíritu. szellemben. There is a level of trust that you are generating within your high heart area. A Hay un bizalom nivel de confianza que estás szintje generando dentro del área de teremtődik tu meg a alto magas corazón. For szívközpontban. through the frequency of rehabit, you will think yourself through this new beginning.
Porque a través de la frecuencia del rehábito te vas a pensar a ti mismo en este nuevo comienzo. With your mind, with your heart, with your solar plexus. Con tu mente, con tu corazón, és con tu plexo solar. is erre fogsz gondolni. You are aligning with the original resonance of who you are. Te estás alineando con la resonancia original de quien tú eres. Hangolódsz össze, aki vagy. Has estado haciendo eso todo el tiempo. However, you get to choose and express with greater clarity and focus now. De most Sin nagyobb embargo, puedes tisztánlátással, elegir y nagyobb expresarte con mayor claridad y tudsz enfoque ahora. választani. The old coherence of frustration is dissolving very quickly. A frusztráció La vieja energía de frustración se está disolviendo rápidamente. feloldódik. Beautiful. Make everything you do before you get ready for bed your personal ceremony at night. Bármit is tesztek, mielőtt ágyba mennétek, legyen ez a saját személyes ceremóniátok. Allow the intelligence of your heart to guide you. Engedjétek meg, hogy a szívetek vezessen Now ebben. let us go to the sexual, creative, and base of spine. Menjünk tovább a kreatív és a gerinc You can once again alapközpontokba. place your hands on your solar plexus and focus on the energy of your foundation. Megint csak a kezeket a napfonat központra helyezzük, és fókuszáljunk az alapokra. In the frequency of rehabit, you will find yourself coming into alignment in a deep, harmonious marriage. En la energía del rehábito se van a encontrar en una Az új szokások energiájában matrimonio profundo y az armónico. energiák Of egyfajta many of the different parts of your being, the házasságra unity is lépésével there. találkoztok. Con muchas de las partes de tu ser, la unidad está ahí. Sok-sok részednek az egysége ez. Cambia la perspectiva cuando haces las Megváltoztatja a cosas de forma perspektívát. diferente. We are what we repeatedly do. Azok vagyunk, Somos amit lo újra que és hacemos újra repetidamente. megteszünk. What will you choose to repeatedly do? Mit ¿Qué fogtok es lo que vas a választani elegir hacer repetidamente? annak érdekében, hogy újra és újra megtegyétek? So you have beautiful visions. You're sharing your big vision of how you want to be in the world. Nagyon Tienes una szép hermosa új visión, vízióitok compartes vannak, tu hogy gran miként visión de akartok quién es, ebben az életben quién megjelenni. quieres ser en este mundo. In pattern number 4, from the sexual creative to the base of the spine, A negyedik En el mintában patrón número 4 del centro sexual a creativo, kreatív la base de la központ espina és a dorsal, gerinc there is an alapnál aligning of your vital energies to support you in your habits to follow through on your vision. a vitális energiátok hay kap una egyfajta alineación en tus összehangolódást, hogy energías vitales támogasson para apoyarte en los hábitos que a su vez te apoyan en tus ezekben az új visiones más elevadas. szokásokban. Pattern number 5, coming to the throat. Az ötödik Patrón mintánál número a cinco, la torokhoz So to érkezünk. begin, we started at the heart, we spiraled down to the solar plexus. Tehát a szívnél kezdtük, Empezamos en lefelé el corazón, spirális hicimos una alakban a espiral hacia napfonat abajo hacia el plexo központhoz solar, értünk, Then we spiraled up to the high heart. majd a magas luego una espiral hacia arriba szívközponthoz al centro alto corazón, Then we spirális spiraled to alakban the base of the spine and the sexual kerültünk, creative. majd luego espiral lefelé hacia a abajo hacia la base de la espina dorsal, kreatív és a gerinc centro sexual alapközpontokhoz, creativo, Now we spiral to the throat. és most y visszakerültünk ahora el a espiral a la torokhoz. garganta. And the energy of compassion is strong here. Az együttérzés Y la energía de la energiája compasión es igen muy fuerte erős aquí. itt. Understand that what you say to yourself outwardly in your words and what you say inwardly both matter. Értsétek meg, hogy Comprende mindaz, amit que lo que kimondtok dices, magatoknak, akár te belül, dices a akár ti mismo kívülre, hacia afuera y lo que dices Fontos. hacia adentro importan. Forming your new habits will support a clarification of that which you have to communicate. az új szokásaitok Apoyar tus nuevos létrehozása hábitos segítségetekre fog va a válni, tener una clarificación en aquello hogy que egyre quieres tisztábban decir. lássuk mindezt. Communicate to yourself and to all of those around you. Kommunikálj Lo que önmagaddal comunicas és a ti mindazokkal mismo is, akik y a todos körülöttetek aquellos vannak. alrededor tuyo. You are a unique expression of Source.
A forrás egyedi kifejeződése There is vagy. the energy of infinite love constantly impulsing within you. A végtelen szeretet energiája folyamatosan impulzusokat küld magadban. You are ready to assess who you are with what you repeatedly do. Készen állsz arra, hogy elérd mindazt, azon keresztül, amit újra és újra megteszel, vagy mondasz. It is a beautiful, beautiful pattern of support. Breathe deep. Feel that freshness of energy. Ez a támogatás csodálatos energiája, lélegezd be mélyen, érezd ennek az energiának a frissességét. This is pattern number 6. Most helyezd a kezed a térdekre, ez a 6. minta. Your adaptability will serve you very well. A rugalmasságod a szolgálatodra lesz. To be able to change the habits into the ones that support you. Hogy megváltoztathass a szokásokat, amelyek segítenek, és megszabadulj attól, ami már nem szolgál azoktól. Ezeket a mintákat együtt teremtjük a térdeknél. The energy of adaptability is strong so that you may develop your new talents and skills. La energía de la adaptabilidad es fuerte para que puedas desarrollar tus nuevos talentos y habilidades. Az új képességeket. For yourself and then with all of those that you co-create with. Primero para ti mismo, először y luego saját con magad todos számára, aquellos majd con quienes mások co-creas. számára is. And you continue to share here in the chat box how you wish to set your vision for the night time, getting ready for your sleep. Itt a chatboxban pedig továbbra is osszátok azt, hogy hogyan szeretnétek új szokásokat behozni az életetekbe. Az esti szokásokról van szó. Change the habits, change the direction of your life. És készen állsz arra, hogy ha megváltoztatod a szokásokat, akkor az irányt is megváltoztatod. Y completar esa visión que tienes para ti. És hogy ezt teljesítsük. And for your contribution for being here in this world. Y para tu contribución. Hozzájárul a saját jelenlétedhez is a világban. Pattern number 7, the area of the third eye. A 7. minta a 3. szemnél található. Time to lift some more veils from this area so you may see more clearly. Itt az ideje, hogy több fátyol is felebbenjen ezen a területen, hogy világosabban láthass. The amount of light and energy that you may direct at this point in your life. Hogy legyen több energia és fény, amit ide irányíthatsz. It also opens up on a multi-dimensional communication pattern. Multidimenziós kommunikálási minta szintjén is megnyílik ez. And that pattern is one of cooperation, first inside of you with all the different parts of your being. Ez az együttműködés mintája, először önmagadban, saját lényed mindenféle részével. Az energia pedig spirálisan halad. Az vagy, amit újra és újra megteszel. In your unified expression of who you are. Ez támogat téged abban a kifejeződésmódban, ami az egységet szolgálja. We will find ourselves celebrating more and more. És ahogy a következő hetekben is találkozunk, egyre többet fogunk ebből ünnepelni. Affecting us for many years to come. I've said that quite a bit. Ezt is már többször elmondtam, amit most teszünk, az támogatni fog bennünket a jövőre nézve is. The new openings are finally here. Az új nyitások végre itt vannak. We have repeatedly built on the energy of love. A szeretet energiájára építettünk újra és újra. And that has made a big difference. Ez pedig nagyon nagy jelentőséggel bír. This will bring about more self-satisfaction.
ez még több satisfacción con uno mismo. That you have lived your day in honesty. megelégedést You have hoz. lived your day in the ways that you've chosen. De que has vivido tu día con honestidad, de que has vivido tu día en la forma en la que elegiste. Olyan formában, ahogy I wish to választottad. go to pattern number 8 to the feet. Most a 8. mintában a lábakhoz haladunk So the tovább. pattern of honesty is where this is preparing, or where this is calibrating. Ez az őszinteség mintája, ez ide kalibrálódik. And it prepares us, this pattern, to understand a deeper honesty with ourselves. Ez segít annak megértésében, hogy van egyfajta nagyobb őszinteség saját magunkkal kapcsolatban. To come into those new levels of empowerment without question. Hogy a képesítettség új szintjeire léphessünk, kérdések nélkül. Sin titubear. So Maria talks about by habits we can maintain our new balance. Yes. Mária arról beszél, hogy a szokásainkon keresztül megtarthatjuk az egyensúlyunkat. And embody joy in my body. Good. Sheila pedig arról ír, hogy ő táncol, így fejezi ki az örömét a testében. I want peace and prepare me for the sunrise, rested and full. Yo quiero paz y prepararme para el amanecer. Békét szeretnék, hogy felkészítsen az alvásra, a következő nap felkeltére. In your consciousness as you prepare yourself for sleep and keep the habit strong. Tehát a tudatosságotokban tartsátok ezeket a kis lépéseket, hogy megtarthassátok ezeket alvás előtt. That may mean that you have to rethink about the time that you start to get ready for your sleep. Van, akinek ez azt is jelenti, hogy újra kell gondolni az időkereteket, az időket, amit az alvás előtt bizonyos dolgokra szenteltek. Ez olyasmit is jelenthet, hogy bizonyos dolgokat be kell fejezni, hogy felkészüljetek. It may continue with care of your body, so you're ready for the next day to wake up and go. Folytatódhat ez azzal, hogy a testetekkel törődjetek és ápoljátok azt. The key to this rehabit is to choose to do those things that support your vision. A kulcs mindenhez az, hogy azokat a szokásokat válasszátok, amik a nagyobb vízióhoz segítenek hozzá. Let us go number 9, pattern of the crown. A 9-es minta pedig a koronaközponthoz halad tovább. Your aspirations are strong. Tus aspiraciones son fuertes. Nagyon erősek You a are in a vágyaitok. moment where the frequency of rehabit can actually transform generational tendencies. Annyira erősek, hogy az új szokások frekvenciája akár nemzedékeken tovább vezetett szokásokat is megváltoztathat, vagy tendenciákat inkább. Ezeket meggyógyítani. To build on the hereditary patterns that will help you fulfill your own vision. Azt is jelenti, hogy azokat az öröklött mintákat építsük tovább, amelyek segítenek annak lenni, akik vagytok. A time of great transformation. Ez nagy-nagy átalakulások ideje. We are turning the tide of the energy on this planet by our very existence. A csupán a jelenlétünkkel a lét árhullámát változtatjuk meg. To that which we repeatedly do. Figyelmet szentelünk mindannak, amivel foglalkozunk újra és újra. Ha olyan szokásokat fedezel fel, amik által csalódást okoztál magadnak újra és újra, make a habit where you will repeat, please yourself.
Hoz un létre egy olyan új hábito donde szokást, te amivel agrades a ti mismo. elégedetté válsz újra és újra. Right. Your foundations are nice and strong. Az alapok Sus nagyon fundamentos son erősek lindos y és fuertes. szépek. The new times are really here. Az új idők valóban Los itt tiempos vannak. nuevos están realmente aquí. It is the time for the evolutionaries. Ez az Es evolúciós tiempo lények de ideje. evolucionarios. Let us go number 10 to the center below, please. Haladjunk Vamos al tovább a número 10. 10, al centro de mintához, abajo, az por alsó favor. központhoz. The innate intelligence of your being will strengthen your sense of vision and purpose for these times. La Lényetek inteligencia vele innata született de tu intelligenciája ser is va a erősíti fortalecer tu visión para estos tiempos. a The vízióidat. structure of your own consciousness affects the structure of the collective consciousness. La Tudatosságod estructura de tu rendszere, propia conciencia struktúrája afecta la estructura de la hatással van a conciencia colectiva. kollektívére is. And between now and 2023, there is a shift in the collective that can happen. Most és Y entre el 2023 között 2020 y el van egy olyan 2023 hay un cambio en lo lehetőség, colectivo ami que va a megváltoztathatja a suceder. kollektív And gondolkodást. you are an important part of that shift. És ti is Tú nagyon eres fontos parte részei vagytok ennek importante az de ese elmozdulásnak. An expression of source, A Una forrás expresión de la kifejezés fuente. módja. the original resonance of your being, Lényetek resonancia original de tu ser. eredeti incarnated in a rezonanciája, body, amely egy encarnado en un testben cuerpo, él. with talents and abilities not yet touched. Olyan con talentos képességekkel y és habilidades que aún tehetségekkel, no han sido melyeket tocadas. még nem érintettél. You are what you repeatedly do. Az vagy, amit Tú újra eres és lo que újra haces megteszel. repetidamente. Even in the making of your new habits, and you can't quite follow through, show up for the new habit and do what you can. Az új Incluso con los nuevos szokásaidban is, hábitos, si beleértve no eres azokat is, capaz de amiket még talán nem continuarlos, vagy képes continúa újra és újra haciéndolos. megtenni, de igenis legyél ott és Yes, even just a próbálkozz. little bit makes a difference. Már csak Sí, hasta hacer un egy poquito ya kicsit hace una megtenni is diferencia. sokat jelent. Good. Looking good. This is also being born of the earth and connecting with crystalline structure. Ez azt is Esto se ve jelenti, hogy a bien, es Földből también születtünk, nacer de és las összekapcsolódunk a de la Tierra, kristályszerkezettel. nacer de la Tierra y conectarse con la estructura cristalina. In this particular recalibration, the pattern from the center below is affecting energy centers on the bottom of your feet. En este momento la recalibración en el Az centro de abajo está újrakalibrálás afectando az centros de alsó energía központnál en la parte de abajo de tus pies. a láb alsó részét is érinti. To open up new channels of your own innate intelligence. Hogy Para abrir saját nuevos canales de tu beleszületett propia intelligenciádnak inteligencia új innata csatornáit To serve nyisd you meg. in everything you do in your daily life. para Hogy servirte en segítsen todo lo ez que és haces en szolgáljon tu vida téged diaria. a To support mindennapokban. you as you choose a life of service. Hogy Para támogasson, apoyarte a ahogy medida te que is tú eliges una vida de másokat servicio. We're szolgáló almost életet there. Number választasz. 11. Focus upon your crown, please. 11-es minta, Ya a estamos casi ahí. koronaközpontra Número 11, fókuszáljatok. enfócate en tu corona, por favor. Again, from the recalibration within the area of the third eye, the crown center, your ability to know your vision is becoming much stronger. Az a Y képesség, desde hogy el tercer megismerd ojo a hasta el área de la corona, vízióidat, tu habilidad de a conocer koronaközpontnál tu ez propia visión se vuelve más fuerte. egyre erőteljesebbé válik. The sacredness of the re-habit. Lo Az új sagrado szokások de los megszenteltsége, rehábitos. The frequency of the re-habit opens the vision and opens the creativity. az új La szokások frecuencia del frekvenciája rehábito abre la visión y abre la megnyitja a creatividad. víziót. It is the balancing of the intellect and intuition, as always. Mint Es mindig, el ez is az equilibrio entre intellektus el és az intelecto y la intuición, intuíció como siempre. In the frequency of Egyensúlya. re-habit, the results, again, will be extraordinary. En la frecuencia del rehábito, los Az új resultados van a szokások ser frekvenciája megint extraordinarios. csak You nagyon are a különlegesek master in lesznek. practice.
Eres un maestro en práctica. Gyakorló mester vagy. Time to practice your mastery even more. Itt az ideje, Es hogy hora még de inkább practicar tu gyakorold maestría aún más. mesterlétedet. Vagy még inkább mesterré You are gyakorold what you magad. repeatedly do. Az Eres vagy, amit lo újra que és újra haces megteszel. repetidamente. I am what I repeatedly do. Az Yo vagyok, soy amit újra és lo que újra hago megteszek. repetidamente. We're almost there. It's pattern number 12. Ya casi Nem estamos sokára a ahí, ¿no? El végéhez patrón número érünk, 12. 12. You minta. reassess your evening habits through this week. A medida que Ahogy e héten reevalúas újra tus hábitos átnézed, nocturnos esta semana, áttekinted az esti rutinodat, Continue to remind yourself, I am what I repeatedly do. újra és újra continúa emlékeztes magad, recordándote, az yo vagy, soy lo az que hago vagyok, amit újra repetidamente. és újra Is this who I megteszek. want to be? ¿Es este Ez az, quien ami quiero akarok ser? lenni? When the answer is yes, strengthen the habit. Ha a válasz Cuando la igen, respuesta es sí, erősítsd ezeket a entonces szokásokat. fortalece el hábito. When the answer is no, make a new habit. Ha a válasz Cuando la nem, respuesta es no, akkor hoz haz un létre egy nuevo új hábito. szokást. Use the spiral energy. Használd a Usa la spirális energía en energiát. espiral. The frequency of rehabit is in that energy, is in that pattern. La frecuencia del rehábito Az új está en szokások ese patrón. frekvenciája benne van ebben. Beautiful, beautiful. There is a movement through your entire being, spiraling up through the spine, opening up the energies of the universal human. Az Hay una energiák energía hacia arriba en csodálatosan espiral a través de felfelé todo tu ser, haladnak, abriendo lényedben, a través de la plantilla del humano és universal. az egyetemes And ember number 12, core mintájánál, energy, all the way through your mintázatánál entire being. nyílnak meg. Y el número 12, energía central, todo el camino, en todo A tu ser. 12. minta pedig You are a opening up these magenergián new lefelé, channels of your abilities to confidence. Estás abriendo nuestros nuevos canales új para csatornáit una nyitod meg, mayor habilidad a de tener nagyobb fajta confianza. bizalom Looking back képességére. on the history is no longer needed. Moving forward in your vision is what comes now. Nincs Mirar atrás többé, a tu nem historia kell ya no se többé a múltra necesita. nézni, Mirar adelante en tu visión előre kell es lo nézni que a vízió necesitamos felé. ahora. It is the age of those who are ready to build. Es Ez la azok era de kora, aquellos que akik están listos készen para állnak az construir. We építkezésre. can do this. Bring forth that resonance. I can do this. Hozzátok elő ezt a Puedes hacerlo, rezonanciát. trae esa Képes vagyok resonancia. erre. Yo puedo hacerlo. Within the frequency of rehabit is the energy of renewal and regeneration. It is yours. En la Az új szokások frecuencia, en la energía del frekvenciájában rehábito está la energía de la a regenerálódás rejuvenecimiento y renovación, és a regeneración. megújulás Each one of energiája you is has ott an van. important presence here on the planet. Mindannyiótok Cada fontos uno jelenlét a tiene una bolygón. presencia importante aquí en el planeta. Let us honor one another in that truth. Tiszteljük meg egymást Honrémonos ennek los unos a los otros en igazságában. esa verdad. Take a nice breath, please. Toma una linda Mély respiración levegővétel. profunda, por favor. All right. Preparing for your evening habits. Esti Preparándose szokásaitokra való para los felkészülés. hábitos nocturnos. Keeping your broader vision in mind. Manteniendo A szélesebb una körű visión más víziótokat amplia szem előtt en tartva. mente. Giving yourself enough time to do what you choose to do. Elegendő Darte időt a ti adva mismo magatoknak arra, hogy suficiente véghez tiempo para vigyétek, hacer lo amit que eliges véghez hacer. akartok Be vinni. compassionate with yourself. Legyetek Sé együttérzők compasivo contigo magatokkal. mismo. Be supportive of yourself. Legyetek Apóyate a ti támogatóak mismo. önmagatokkal. And for those of you that are busy doing all day long, Y para aquellos És de ustedes akik que están ocupados elfoglaltak, haciendo cosas todo el día, mindenféle allow dolgot yourself végezve the time that you napközben, come in to care for your being as a moment of being. permítete tiempo engedjétek, en tu engedjetek día para meg cuidarte a ti magatoknak egy kis mismo, időt tomando arra, como un hogy momento de csak ser. legyetek. The care of your bodies is an opportunity to tend to yourself and just be. Saját testetekkel El való cuidado del törődés cuerpo is es egy una lehetőség oportunidad erre. para atenderte a ti mismo y simplemente ser. To make it so that your evening habits
bring you to the close of the day. Everything comes into alignment inside and you prepare for the next day. És ahhoz, hogy ezek és ahhoz, hogy az esti szokásaitok egy olyan állapotba hozzanak titeket, hogy készen álljatok a következő napra. Deep breath, everyone. Mély levegő mindenki. Next week when we meet, we'll review some of our evening habits. Be aware of one another through the week. Következő héten, amikor majd megint találkozunk, átismételjük esti szokásainkat. Figyeljetek magatokra ezekkel kapcsolatban. Connection here, the link, if you decide to join and follow through for the rest of the Re-Habit series, you can go right through this link. Graciela ha puesto acá el link por si quieren continuar con esta serie de hábitos. Ahí está el jelentkezni tudtok a sorozat többi részére is, ha úgy érzitek. Hemos comenzado el cambio de Elkezdtünk egy frekvenciaváltást itt ma. That simple practice of keeping that vision and everything you do, spiraling energy into that vision. Nothing is wasted. És szem előtt tartva a víziót, que tenemos, poniendo todo ahí, nada minden oda vezet, nincs semmi, ami kárba veszne. The frequency that is here, una vez que tú hayas percibido realmente ha la felfogod a frecuencia frekvenciát, ami itt you're van, going to find that you will choose with greater clarity and joy that you wish to do. Vas a saber que vas a poder elegir con mayor claridad látni fogod, y hogy nagyobb alegría tisztállátással és örömmel eliges hacer. választod Let us azt, hold in our amit hearts through the szeretnél. week. I am what I repeatedly do. Tehát a hét Sostengamos en folyamán nuestro corazón mondjátok ezt durante la semana, magatoknak. yo soy lo que Az vagyok, repetidamente amit hago. újra és újra In this megteszek. moment, who am I? Ebben a En este pillanatban ki momento, ¿quién vagyok? soy? And now, through my details of my everyday life, I use that energy to bring forth my vision. És most a Y a través de los mindennapjaim apró detalles de mi vida részleteiben diaria, uso ezt esa a nagyobb energía víziót para traer esa visión. You're hozom going to find elő. that some things are no longer important for you to do. Látni Y vas fogjátok, a hogy encontrar lesznek que hay dolgok, cosas que amik ya no nem son lesznek többé importantes para fontosak hacer, para ti. You're going to számotokra. find that some things that were a bother, they will be very easy to do because you see how they feed the bigger expression, the bigger vision of who you are. És lesznek Y olyan vas a ver dolgok que is, amik cosas que esetleg eran una nehezek molestia van a voltak, ser mucho más fáciles de de hacer porque vas könnyebbé a ver cómo van válnak, a ha ezt a apoyar víziót esa szem visión előtt más amplia que tú tartjátok. tienes. April 8th, number 8. Un número 8. Április 8-a, egy 8-as. You all have your dreams Todos tienen sus sueños. and your Mindenkinek ideas. megvannak az álmai, az This ötletei, will help you elképzelései. in ways that bring about fortunate synchronicities. Y esto los va a ayudar Ez de una szerencsés forma en que van a szinkronicitásokat traer fog sincronicidades elősegíteni. afortunadas. Let us celebrate the empowerment of ourselves and one another. Ünnepeljük Celebremos el hát a empoderamiento de nosotros mismos y de képesítettségünket. los demás. There are enough of us on the planet who are now awake. Elegen Hay vagyunk a suficientes de bolygón, nosotros en el olyanok, planeta akik que están éberek despiertos. vagyunk, akik Time to strengthen felébredtünk. those muscles of light Itt Hora az de ideje, hogy a fortalecer esos fény músculos de luz. and izmainkat direct your energy. megmozgassuk, és az We are living energiáinkat energetically aware. irányítsuk. Estamos viviendo energéticamente Energetikailag conscientes. éber There are életet many more élünk. who will be ready to do this. Többen is muchos lesznek, más que akik van a estar készen listos para állnak majd hacer. erre. Let's take care of our new habits, Törődjünk az új Cuidemos nuestros nuevos szokásainkkal. that we're part of the new ways. Részei az új utainknak. I am absolutely loving us. Nagyon Yo szeretem nos amo magunkat. absolutamente. I'll be thinking of you through the week, and when we meet next week, we talk about our morning. Voy a estar pensando en ustedes Fogok rátok durante la gondolni a hét semana y cuando nos folyamán, juntemos de következő nuevo vamos a hablar alkalommal de pedig a nuestras reggeli mañanas. For rutinunkat this week, nézzük meg. discover yourself a bit more and pay attention to your evening. De most a hét Y esta folyamán semana kicsit foglalkozzatok descúbrete más a ti magatokkal, és mismo y tegyetek presta atención a tus felfedezéseket az esti How are you rutinnal feeling? kapcsolatban. ¿Cómo se Hogy sienten? érzitek magatokat? Great, great, good. Good. This will transform your daily list.
You will also find things very different. Ez a napi Esto va a transformar listátokat su is lista át diaria, van fogja a encontrar las alakítani, cosas meg muy fogjátok diferentes. látni. And we'll talk about that as we get together and we continue. We have 4 weeks here. Y Erről is vamos a fogunk hablar de beszélni a esto 4 cuando nos hét juntemos y során. continuemos. Tenemos And I 4 believe semanas. we finish on the full moon at the end of April. That's very auspicious. Y És ha jól terminamos en la gondolom, luna az llena a áprilisi finales de utolsó abril. Eso es muy teliholdnál fogjuk auspicioso. befejezni. Ez jelentőségteljes. So, Josefina said she's going to sleep a blessed, protected, healthy, peaceful sleep. Josefina dice que va a dormir un sueño Josephine azt mondja, hogy bendecido, protegido, profundo. védett és She says mély tomorrow I álomba will fog wake up full merülni. of energy and in excellent shape and in perfect health. Másnap pedig Mañana voy a despertar llena de egészségben energía és erőben y fog ébredni. y en perfecta salud. Continue to do that which supports perfect health. Olyan Continúa dolgokat haciendo folytassatok, aquello amik que az te apoyan en una salud egészséget perfecta. Or támogatják. even that is part of your bigger vision. Ez is része a Porque nagyobb aún esto es víziónak. parte de tu visión más amplia. Continue to grow. Folytassátok a Continúen növekedést. creciendo. All right. Well, we went over a little bit today, but not too bad. Bueno, nos pasamos un Picit poquito hoy, pero no csúsztunk es tan időben, malo. de nem annyira vészes ez. You're all looking very good. Todo se ve Nagyon muy bien. szépen állunk, szépek Take vagytok. a breath, everyone. Vegyetek mély Respiren levegőt. todos. In strength, peace, and joy. Erőben, Fortaleza, békében paz és y gozo. örömben. I remember I am. Emlékezem, én Recuerdo, yo vagyok. soy. I know I am. Tudom, Yo sé hogy que vagyok. soy. Until next week, and so it is. Hasta la próxima Legközelebbig semana y tehát, así es. és ez így A van. friend showed up. Hay un amigo que Megjelent se barátunk is. Infinite love, everyone. Végtelen Amor szeretet infinito para todos. mindenki All right, számára. we're not alone. I will be thinking of you this week. Nem No están vagytok solo, voy a egyedül, estar fogok pensando en rátok ustedes esta gondolni. semana. Until the next time. A legközelebbig. Until the next time. Hasta la próxima. A legközelebbig.